Látom a csíkot, Pati, ennyi. Nem megyek csak 50-nel. Az is kacsázik a... Várj, van valami. Na, így vajon, ha? Nekem annyira nem kérek, de jól nem már ott lenni. Ez jól megy előttünk, nem? Ez jól megy előttünk a fénnyel legalább. Valamihez viszonyítani. Jó, nem fogom itt a útaikat. Én itt a pár, nézd meg, látod? Nyugodtak. A kurva. Azt a kurva, de itt esetben mellettünk. Megállhatunk volna, hogy Csaba csűnök már bánat. Hát én most biztos nem szabad megállni a párnál. Nem, azért nézd meg, körnek kifele golyak. Tudod meg biciklivel néz az ember. Hát mennyi összefal a bicikli járdára. Mi jó, hogy Kira nem jött, vazd meg. Az már így sírna. Ó, bazd meg. Nézd meg, Gati! Nézd meg, úristen, hát oldalt mellettünk nézd! Látom. Videód már! Úgy fogunk hazajönni! Már amikor jön, akkor már! Akkor előbb írtól is mondjuk. Én nem tudom neked üzenni, hogy ezt vagy? Olyan szombat vagyok, ha ideges vagyok, ki kell hozzám. Aztán, nagyon komoly. Hát én nem Még itt is a hegyek. Mert lehetett hátra előtt, hogy ez kicsit durva. Szegénytelen. Nem biztos, hogy gondolsz, hogy ilyen. Megkérdezed? Szerintem még nem ért Szundorosra. Szerintem sem. Vele mekkora bajak vannak letől, ilyen derékvastagságban. Inkább ne szorítod annyira a hátsó ülésemet. Vagy ne nyomjad. Hát te úgy A láboddal nyomod. Mert én drukkolom rázó. ne drukkolj, annál rosszat szerintem. Akkor szeretnél. Hogy sajnálom. Az a szél, hál' Istennek már nem fúj annyira. De változik. Ja. Ebből szarvasra már nem is esik. Megértem most a kocsit. Nem az eső is rendesen. Aha. Hoppá. Akkor azt érdekes széléről. Már se hiányzik. Nagyon hiányzik. Hello, figyelj, jönni pontos, és ekkora is szeretettem, hogy én hallom. Az a szarvasra jönünk, de ezt ne tudd meg. Hátkidőltek meg minden. Nagyon durva. Szarvasra jönünk át, hogy végül bevásárolni, és kilókon elraboltunk egy szabadségnél. Ez is szőlő. Ráadok, figyelni. Még nincs jó, hogy mondom, hogy két hátak, meg minden, nagyon durva. Jó, hát itt már, hál' Istennek, itt már nem lesznek fák. Letöltek rajta, jó van. Oké, akkor ott még nem biztos. Jó. Reméljük, hogy az Ez is kitombolja magát itt. Reméljük. Jó, hello.